Na, jelens ki hát akkor. Oh. Te komám, az én Istenem áldja minden lépésre. Hasonlóképpen a tiédet. Erre fogjad akkor? Egészségünkre, kedves. Gyere már! Várjuk meg a többi Nem öntek, vagy mi van vele? komákat is várjuk meg. Dehogy nem. Na, Pistükám, Isten akkor éltessen, barátom. az én Istenem áldja Én meg minden Istenem adja lépésre. neked is nagyon sok jó egészséget, meg az egész családodnak, tudod? Egészségetek. Egészségetek. Sok kocingatásból. Grüß Gott. A vadász úgy mondja, hogy Wartmans High. Wartfenzeit. Wartmans Dank. Ah. Mi folyik itt? Isten! Már hűtése volt benne. Maximum baja lehet, baja nem lehet, csak a májnak van olyan szabad tudata van benne, szerintem az nincs. Át kell mosni. Hát a cikknek ilyen szava van. Hát én nem szeretem. Hát hogy jobb magaroska. Te komám. Ilyenes, de szép kurka. Ez igen. Ez igen. Na te komám, akkor menjünk egyet rájúzni. Hogy, gyere komám. Rád is eltúlok egyet. Alszok egy kicsit. Jó éjszakát. Hol jó van? Na, megvan. Jó, a házvezetünk. Neked kell mosogatni. Se régen. Elvetegyem. Látszik, hogy otthon nem szoktam mosogatni. Nem, hogy nem. Egybe szoktam fogni az egészet, a könnyed. Legjobb szerint. Kézzel szakadottok, ez a legjobb. Mester. Az van, hogy az egyik komám a Jóisten házban, hogy minden lépés nem akarjuk maradni ebédre. Micsoda? Hát addig nem megy sehova. De hogy nem vagyok. Hát Susinak mondjuk, hogy menjen nézzen szíjjel már. Hogy elnézem, te komám. Hadd nézem meg. Valad jó van. Mi kettőre tartjuk, nem? Elég emberős adagok. Hát ha tudsz kisebbet, akkor cserélhetünk. Valami bölcsességet. Valami vadászbölcsességet. Aki másnak verbe tart, bassza meg az anyját. So get in the car, you can ride it wherever you want, get inside it. Mondj egy vadászmondást. Na te komám, hogy állsz? Két lábon. Kutyógas. Sőn, supa. Take it by the tongue, I know you. Az én Istenem áldja minden lépésre, te komám. Hát még ha megkóstolod? Nem kóstolom, megyek. You
you wanna know how to make me smile, take control